Sziasztok! Varga Dániel vagyok, és ez itt a Szivarmesék második évad, harmadik rész. Az előző adásban ugyebár beszélgettünk arról, hogy mit fogunk átvenni ebben a sorozatban, illetve mit próbálunk, hogy így mondjam, elétek tárni, és az természetesen mindenképpen a szivarozás. És a szivarozás az a dolog, amiért itt egybegyűltünk idézőjelbe, amiért közösséget alkotunk, amiért ismerjük egymást, amiért szeretjük egymást, vagy éppen amiért utáljuk egymást, mert sajnos ez Magyarországon eléggé jellemző. És talán itt is fognám meg elsőként mindenkinek a kezét, és elmondanám azt, hogy szeretnék valami kis állandóságot, valami olyan dolgot alkotni ezzel a sorozattal, ami Magyarországra nem jellemző, ez pedig talán nevezzük azt békének. Békének az emberekbe és békének a különböző csoportok között, különböző szivarozó csoportok között, mert folyamatosan azt látom, hogy mind engem, mind másokat, mindenkit támadnak, de nem kötelező nekem támadnom senkit. Elég egy darab posztot felraknom, ami az én véleményem, egy darab videót feltennem, ami az én véleményem, és az emberek nem értenek egyet vele, és azzal nincs is baj, hogy nem értenek egyet, sőt, szerintem nagyon jó, hogy nem értetek egyet nagyon sok dologgal, viszont látni kell azt is, hogy miben értünk egyet, és ugyebár a szivarozás hozott közel minket egymáshoz, és úgy gondolom, hogy ha a szivarozás hozott közel egymáshoz, akkor a többségében egyet fogunk érteni. És valaki ezt a szivart szereti, valaki azt a szivart, valaki így szeret szivarozni, valaki úgy szeret szivarozni. Az, hogy én mit szeretek, azt nyilván azt tudom csak közvetíteni nektek, ezzel lehet egyetérteni, vagy nem egyetérteni. A különböző csoportok, amik még hogyha rajtam kívülálló részben is, különböző csoportoknak a összeütköztetése és ütközése, ami nekem így alapjába véve nem tetszik, és talán ezért szeretném felemelni a szavamat, mert jöjjünk rá, hogy egy közösséghez tartozunk, ugyanazt csináljuk, ugyanazt szeretjük, és hogyha ugyanazt szeretjük és ugyanazt csináljuk, akkor lehet, hogy el kellene azon gondolkozni, hogy nem kellene egymást támadni ezért, mert az az ember, aki szivarozik, az nem lehet annyira rossz ember, mert ugyanazt a dolgot szereti csinálni, amit én csinálok, ugyanazt kapcsolja ki, és vegyük észre azt, hogy már van egy közös dolog bennünk, és ha más nem is, akkor egyebassza, akkor szivarozzunk egyet, és maximum ennyi. És nekem az nem tetszik tényleg, hogy a különböző részek, különböző emberek, különböző csoportok azért, mert ezt szívta, azért, mert ezt szereti, azért, mert ez a véleménye, azért, mert az a véleménye, azért ez nem jó. És hogy akkor, amikor talán úgy csinálunk, mint azok a kutyák, akik a két oldalán vannak a kerítésnek, és folyamatosan ugatnak, és amikor elhúzódik a kerítés, akkor hello, szevasz, mi a helyzet? És ezt látom a különböző rendezvényeken is, hogy valaki csinál egy-egy nagyobb rendezvényt, ott összegyűlnek az emberek, és ott mindenki barát, és mindenki haver, és mindenki engem is üdvözöl, miközben nem értenek velem olyan szinten egyet, hogy igazából nem tudják megmondani, hogy miért nem értenek velem egyet, csak azt nem értik, vagy azt tudják, hogy engem nem szeretnek. És van egy rossz hírem ezeknek az embereknek, hogy nem kötelező mindenkit szeretni, és azt az embert, akit nem szerettek, az lehet, hogy pont leszarja, és elnézést. És ezáltal csak ti lesztek idegesebbek. És én úgy gondolom, hogyha nem így vonulunk egymás felé, hanem egy közösséget fogunk alkotni, egy darab nagy közösséget, akkor sokkal jobban felül tudunk emelkedni, mint bármelyik ország, és minden egyes országon felül tudunk emelkedni, mert minden országban megtalálható ez, hogy ez a csoport azért jó, mert én úgy gondolom, hogy elsőként alakult Magyarországon. Ez a csoport azért jó, mert mi vagyunk a legtöbben. Ez a csoport azért jó, mert mi adjuk el a legtöbb szivart. Ez a csoport azért jó, mert XY. És a másik elmondja, az nem azért nem jó, mert. Ha őszintének kell lennem, tudjátok, hogy mi az igazság? Az a jó, hogy mindegyik csoport jó. Az a jó, hogy mindegyik csoport ott van, és hogyha valakinek valami baja van, akkor vegyük elő egymást emberként. Hogyha valakinek, nekem
valakivel bajom van, azt mindig oda mentem hozzá, és mindig szóltam, és ez így is volt. És úgy gondolom férfi becsületként, hogyha bárkivel valami bajom van, akkor férfiként oda kell mennem, és elmondanom, hogy figyelj, én úgy gondolom, hogy. És a másik el tudja dönteni, hogy ez a része az érdekli, vagy nem. Akar ezzel javítani, vagy nem. Érdekel engem az, hogy más engem nem jó embernek tart, vagy van valami kifogása én ellenem. Mert hogyha engem érdekel, akkor azt mondom, hogy köszönöm, hogy szóltál ezért, és beszéljük meg, üljünk le, dumáljunk, szívjunk el egy szivar, vagy egy szivar mellett beszéljük meg. És így kellene egymáshoz viszonyulnunk. És elnézést ezért a hosszabb monológért, de mindenképpen szerettem volna az első célkitűzésemet elétek tárni, és az lenne pedig, ahogy eddig is elmondtam, hogy az összes csoportnál az összes ember tudjon egyesülni, tudjon egy csoportba verődni, tudja a másikat csak azért szeretni, vagy éppen nem szeretni, de a nem szeretés az inkább közömbösségbe forduljon át, hogy azért, mert azt csináljuk, amit csinálunk. Mert ha együtt csináljuk azt az időtöltést, amit mindegyikünk szeret, az én időmet, vagy közös időt, amit szivarozásnak hívunk, akkor Magyarország lesz szerintem. Lehet, hogy a legkisebb számú csoport, viszont a legerősebb csoport az egész világon. Úgyhogy engedjétek meg tényleg, hogy ezt tényleg elmondja, vagy köszönöm szépen, hogy megengedtétek, de szerintem ezt mindenképpen el kellett mondani ahhoz, hogy úgy gondoljam, hogy Magyarország az hogyan tud, vagy magyarországi szivarcsoportok hogyan tudnak előrelépni. Na, szóval a mai nap én is készültem nektek egy kis monológgal, amire azt mondom, hogy megpróbálom évszámokba, azt kell tudnotok, hogy nagyon rossz vagyok, úgyhogy évszámokban is nevekben, úgyhogy a történelem az nem az én barátom, de megpróbálom nektek elmondani. Nagyjából megint összefoglaltam egy jó pár oldalban a mai mondandómat, és nagyjából rá is fogok tekinteni, és szerintem az lesz ebben a lényeg, hogy megpróbálom nektek átadni azt, amit én úgy gondolok, hogy teljességgel, vagy inkább mondjuk azt, hogy nagy részben egy átlagembernek kell tudni a szivarozásról, ez pedig a szivar történelem. De ugyebár nem lehetne a mai nap sem szivarozás nélkül, és itt úgy gondoltam, hogy persze kellene nektek készülnöm, ezért készültem egy Szent Dupont 55. évfordulóra kiadott humidorban tartott, vagy utazó humidorban tartott Veguero Centrofinoval. Veguero Centrofinóról most csak méretet kell tudni, és őről ma nem nagyon fogok beszélni, igazából egy 50-es gyűrűméret 140 mm, vagy 130 pontosabban milliméter hosszú, és hogy ugyebár mit kell hozni, hiába vagyok kubai rajongó, egy perfect drót mindenképpen kell hozni hozzá, hogyha kubai szivarról van szó, már csak azért, hogy készüljünk. Hamut állat pedig szintén dobozba hoztam, az a saját részemre készült hamutál, a saját csoportomnak, vagy a saját szivarozó csoportomnak, a Hungarian Cigar Aficionado-nak készült hamutál, és én ebbe fogok ma hamúzni nektek, ahogy látjátok, mindennel készültem, gyújtó, egy Szent Dupont gyújtó, ezt köszönöm szépen a Szegedi Szivarklubnak, a La Fumée-nek, hogy elintézték nekem, ez egy Skull and Bones Szent Dupont gyújtó, úgyhogy így nagyjából látjátok, és persze egy LivePod humidor, amit nem ebbe hoztam most a szivart, hanem a kis utazó humidoromba. Úgyhogy én elkezdem ezt nagyjából meggyújtani, persze, hogyha hoztam vágót. Hát, nagyon jó fej vagyok, mert azt pont nem hoztam. Miért is ne? Mindennel készültem. Csak azzal nem, hogy ide tegyem a vágót. No! God, please, no! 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 Na, a mai szivaromat én egy V-vágással fogom megnyitni. Én általában úgy szoktam a V-vágást megcsinálni, hogy amerre áll a gyűrűm, abba az irányba vágok egyet, és 90 fokra vágok rá még egyet. Ezt általában a dupla V-vágásnak hívják, pillangóvágásnak, keresztvágásnak, nagyon sokfajta elnevezése van. Mi a különbség a V-vágás és az egyenes vágás között? Elméletileg, hogyha egy szimpla V-t vágsz, akkor sokan azt mondják, hogy a felülete sokkal nagyobb lesz, és sokkal jobban tud koncentrálódni ezen felületre a füst. Én nem gondolom, mert ha kiszámítjuk egy ilyen
körcikkelynek a felületét, akkor nem biztos, hogy nagyobb felületet ír le, mint hogyha egyenesen levágtam volna. Így viszont, hogyha duplába vágom, akkor majdnem biztos, hogy sokkal nagyobb felületet fog leírni. Ezt most, hogyha megengeditek, akkor nem fogom kiszámolni. És meg is gyújtom. El kell mondanom nektek egy bakit, ami szerintem az egyik legnagyobb baki volt a mai nap. Körülbelül ezt a műsort 3 órája akartam elkezdeni felvenni, azonban így nagyjából, hogy tudjátok, itthon vagyok per pillanat, és a felső zárt teraszomon ülök bent, aminek azért van egy nyitott része is természetesen, és konkrétan olyan nagy szél volt, hogy nem lehetett hallani semmit. Megpróbáltam már 2-szer felvenni a mai adást, és mind a 2-szer arra jutottam, hogy ez horribilis lesz, úgyhogy most nagyjából elült a szél, de még mindig azért van, de remélem, hogy ezt ki tudom javítani nektek, és természetesen az egészet fogjátok hallani. Szóval, hogy a szivarozásról beszélünk, akkor alapjában véve mindenki azt mondja, hogy Kolumbusz Kristóf és a szivarozás, és jött be a szivarozás egészen a majáktól, ami igazából igaz is, meg nem is. Mindenki a majáktól származtatja a szivarozás alapjait, és találtak is összekötözött, szivarra emlékeztető dohányleveleket, de gyakorlatilag ezek a dohánylevelek ezek még nem szóltak arról, hogy egy kikapcsolódást, egy dohányzást hozzanak létre. Ez kizárólag, egyes kutatások szerint azt mondják, hogy ez kizárólag az akkori varázslók és a majáknak az akkori vezetőik tudták szívni. Ahova kell ugranunk, az körülbelül az időszámításunk szerint a 10. század és a tainó népek voltak azok, akik elkezdtek a szivarozással úgy, mint időtöltéssel foglalkozni. Náluk is először csak a varázslók és a vezetők szivarozhattak, de ez még nem volt szivarozás, tehát ezt ne is annak vegyétek, nagyjáboli olyan tevékenységnek, hiszen el kell mondani azt, hogy ekkor még a szivarozás az nem egy magamfajta, vagy nem egy mostani fajta szivarozásról volt szó, ami ilyen gyönyörű letisztított borítólevelet látunk egy szivarnál 3 rétegből, kötő, töltő és borítólevélből, fej a felső része, mint a szánkba, és az előző adásban párszor bakisztam, fej, test és lábrészből álló dologról beszélünk. Gyakorlatilag akkor még úgy nézett ki, hogy kukorica csutákban tömködtek leveleket, és ezek a levelek, ezek dohánylevelek is voltak, gyógynövények levele, és ebből érték el a varázslók azt, hogy elkábították nagyjából magukat. Még a majáknál, majd a tainó népnél is történt egy ilyen kezdeményezés nyilván, és mindenképpen abba az irányba kell visszamenni, hogy ez nem úgy volt, hogy megfogtuk a dohánylevelet és beleraktuk. A dohánylevél először csak tüzelőanyag volt nekik, hiszen mindenhol a legigénytelenebb növény volt, bárhol elvetették, mindenhol megnőtt, nagyon gyors növése volt, akár 2 méteres magasságra is megnőtt. Megfogták, eltüzelték, volt fűtőértéke, hogyha kiszárították, és onnantól kezdve ez tökéletes volt mindenkinek. Majd gyakorlatilag rájöttek arra az idők elteltével, hogyha elkezdik ezt eltüzelni, akkor eljutnak odáig, hogy a szúnyogok azok távol maradnak, és ilyen moszkitók ellen kezdték el használni, majd miután egyszer-egyszer megpróbálták ezt az egészet belesodorni, és ahogy mondom, először még csak kukorica csutákba és különböző növényeknek a külső kérgébe, fakérekbe rakták általában belerakták gyógynövényeket, dohánylevelet, szárított gyógynövényeket természetesen, és ezeket szívták el. Ezt gyakorlatilag arra használták, hogy ők először még csak a varázslók, ahogy el is mondtam, és a vezetők, aztán elkezdték használni a férfiak felnőtté váláskor, illetve csatározás idején, illetve harcok idején, majd elkezdték hétköznapoknál is szívni, vagy hétköznapokban is szívni, és mikor megérkezett Kolumbusz Kristóf 1492-ben, akkor azt látta, hogy egy ilyen sípra emlékeztető valamit szívnak a helyi népek, és ettől szinte legyőzhetetlen akaraterőt kapnak, és engedjétek meg, hogy
idézzek, 1492 után Bartolomé de las Casas spanyol történész írta, a férfiak félig égett fával a kezükben szívták a gyógynövényekbe csavart muskétát. Száraz levelek voltak ezek, gyógynövények, amiktől szállt fel a füst, és azt lélegezték be. Az egyik végét meggyújtva szívták a másik végét, hogy testük befogadja a füstöt, amitől nem éreztek fáradtságot. Ennek a muskétának nevet is adtak, tabakos. Igazából gyakorlatilag a tabakos szó az később fejlődött ki a tabakos szó. A tabakos az gyakorlatilag majd el fogom mondani, de nem ekkor fejlődött ki. A tabakoszt a portugálból és a spanyolból vették át, és igazából ez volt. De még mindenképpen kell foglalkozni azzal a részével, hogy miért is látták ezt, illetve mit következtettek el. Közben, hogyha engeditek, akkor én iszok egy kis zöld teát és vizet, ahogy a múltkor is tettem. Mert ettől a széltől szerintem teljesen el fog aludni a szivarom. Szóval még egy dolgot kifelejtettem mindenképpen, az pedig miután a tainó nép ezeket a kukoricacsőben szivarokat elkezdték szívni, utána leváltották ezeket különböző leveleknek a szívására, és ezeket a leveleket általában kötéllel csomózták össze, és úgy szívták, majd eljött egy bizonyos idő, amikor már Kolumbusz Kristófék is megérkeztek, akkor ezeket a szivarokat nem így szívták, ezeket a szivarokat úgy szívták, hogy fogták, és a leveleket összehengerezték szabad kézzel, és ez volt nekik a legfőbb szivarkészítési folyamatuk. Nem volt töltő, nem volt kötőlevél, olyan volt, mintha csak egy darab töltőlevelet fogtak volna, egy jó pár darab töltőlevelet fogtak volna, és azt gurgulázták volna össze teljesen, kezükből lévő nedvességgel, illetve még hogyha kellett, akkor még rá is köptek elméletileg, és annak a nedvességével sodorták össze ezeket a szivarokat. Egyes leírások úgy azt mondják, és azt ábrázolják, illetve a festmények is azt ábrázolják, hogy Kolumbusz Kristóf, amikor megérkezett Amerikába, akkor egy fa alatt szivarozott, de sajnos ez megint egy téves információ, ugyanis Kolumbusz Kristóf akkor, amikor megérkezett, nagyon óckodott ettől az egész szivarozástól, és azt gondolta, hogy az őslakosok őket el fogják kábítani, és ennek segítségével, és majd álmukba meg fogják ölni, tehát ő abszolút nem kért ebből, viszont az emberei elkezdtek szivarozni, viszont őket pedig tiltotta mindenképpen. De hát igazából a szivarozás az egy olyan dolog volt, ami szép lassan fejlődött, és eljutottunk odáig, hogy Kolumbusz Kristóf akkor, amikor az első hajójával már ment visszafele, akkor már nagy részben vitt magával dohányleveleket is. Nagyjából azt hiszem így eljutottunk egy bizonyos részig, és eljutottunk odáig, hogy Kolumbusz Kristóf után az európai gyarmatosításnak a fő mozgató rugója, hát az elérkezett az, hogy a dohánytermesztés lett, a dohányleveleknek a termesztése lett. Na, hát most sikerült elaludnia. És mi a problémája a dohánytermesztésnek? Dohánytermesztésnek általában több problémája van, és majd szóljatok, hogy azért többet szívjak, mert így eléggé unalmas lesz a műsor. Etikett szerint kézbe gyújtani szivart azt illetlenség, de most ebben a levegőben máshogy nem tudom meggyújtani, ebbe a szélviharban. Szóval a probléma az volt, hogy ugyebár gyár kellett hozzá, hogyha egy nagyobb termelésre akartam váltani, igazából kellett hozzá egy technológia, ami egyre jobban finomítottak, kellettek hozzá dolgozók, kellettek hozzá hozzáértők, és hát kik voltak a legjobb hozzáértők? Hát az őslakosok. Innentől kezdve elkezdték dolgoztatni az őslakosokat. Nyilván voltak olyan őslakosok, akiket az aranyért hajkuráztak, és voltak olyan őslakosok, akik pedig a munkáért hajkuráztak. Majd 1528 a következő évszám, amikor a spanyolok
elvitték az első tudományos iratokat, amik a dohánytermesztésről szóltak, ez pedig Spanyolországba érkezett. Majd 1533-ban Kolumbusz végrendeletében megjelenik egy lisszaboni dohánykereskedőnek a neve, ami nagyon fontos volt. Aztán nyilván hozták be a spanyolok után hozták be a portugálok után hozták be a franciák, és elkezdték sodorni a szivarokat, és már 3 nemzet ott alig ocsuttunk föl, és az 1540-es, 30-as évek közepén már 3 nemzet foglalkozott dohánytermesztéssel, spanyol, portugál és a francia. És igazából ekkor még nem kellett elgondolkozni azon, hogy egy olyan fajta szivarok voltak, mint a mai világban, akár egy 2 vagy 3 rétegű szivarokról, hanem akkor még ezzel a kézzel sodort szivarokról volt szó, ami azt jelentette, hogy fogtak egy pár levelet, és azt összegöngyölték, és azt szívták el. Majd a következő érdekes dolog az Jean Nicot-nak, a franciaországi portugál nagykövetnek a nevéhez fűződött, ugyanis ő annyit szivarozott, hogy a nikotin nevét őróla nevezték el, és ezt nem tudom, tudtátok-e, de ez egy érdekes dolog, ezt mindenképpen meg szerettem volna említeni nektek. Majd 1531-ben Hispaniolában és Santo Domingo szigetén elindult a spanyol dohánytermesztés, 1542 az észak-amerikai dohánytermesztés kezdete. Ez miért érdekes? 1542 az észak-amerikai dohánytermesztés kezdete, az azért érdekes, mert ugyebár 1492 megtörtént a felfedezés, elkezdték felfedezni, és alig fedezték még föl szinte az északi területeket, és alig volt még kialakított forgalom, vagy alig volt még élet szinte az északi területeken, már a dohánytermesztés ott volt. Nyilván nem kell ezt nagyon messze elképzelni, Tampa, Florida környéke volt ez a rész, de gyakorlatilag már el lehet mondani, hogy igazából Kubából, hogy szinte fölfele ugrunk, Kuba és Florida között nincsen, vagy Kuba és Miami között nincsen nagy különbség, de gyakorlatilag a floridai részen, a Miami részen, floridai részen már úgy gondolták, hogy szinte hasonló éghajlat van, és ott elkezdik termeszteni a dohányt ugyanúgy, és nyilván ott is őslakosok termesztették, és innentől kezdve volt hát megint egy probléma, hogy megint egyre több munkaerő kellett. Aztán az első szivargyár, illetve az első szivargyárnak a megépülése is ehhez az időszakhoz fozódik, pontosabban ugyanehhez az időponthoz, az 1542, és ez pedig létrejött Kubában az első szivargyár. Látjátok, hogy milyen rossz, hogy nincsen társam, aki beszélgetett? Nem most. Mert én is megpróbálok veletek végig szót tartani, de így nem tudom, mert tényleg ez a szivar iszonyatosan finom. Csak hogy nagyjából beszéljünk a szivarról. Nyilván a 130 mm-es hosszúságához képest 3 részre osztanám. Szintén a lábrésznél vagyunk per pillanat, láb, test és fejrészre. A lábrésznél rettentően édes, krémes és mogyorós jellegek jönnek elő. Talán egy nagyon kevés, mondhatnám azt, egy nagyon kevés ilyen kapucsinós, kávés beütést még érzek benne, de gyakorlatilag a legjobb benne az óron, tehát a retrohélen keresztül. Van benne enyhe bors, azt elfelejtettem mondani, nyilván itt a magasabb nikotin tartalom miatt. És talán ekkor jelenik meg egy ilyen enyhe bőrös utóíz, de inkább nem is bőrnek mondanám, hanem kávébabnak. Mogyoró az egyértelmű, krém az egyértelmű, talán egy kis vaníliát is vélek benne felfedezni, meg még van egy olyan édes íz benne, amit nem tudok azonosítani. Írtam a Hungarian Cigar Aficionados oldalra, a Facebookra egy hosszabb cikket erről, és ott talán virágos egyeknek említettem meg. Szerintem még mindig ebbe az irányba mennék el. Iszonyatosan jó szivar, ha tudtok szerezni, akkor mindenképpen tegyétek meg, bár már Kuba az eléggé távol van, hogy beszerezzünk kubai szivarokat. Iszonyatosan finom.
Szóval menjünk tovább, 1542-nél tartottunk, és azért kell tudnunk, hogy nem mindenki volt a szivarozás, illetve pontosabban a dohánytermesztés mellett. A legnagyobb ellenzője második Fülöp Jakab és első Jakab király volt. Ők abszolútba véve ellene voltak, mindent megtiltottak, mind a dohánytermesztést megtiltották, mind a szivaroknak, illetve a dohánynak a szívását. De hát igazából ezt nem sokáig tudták megtenni, mert gyorsan a nép akarata az a nép akarata. Aztán 1592 Fülöp-szigetekre körülbelül elvittek 50 kg kubai dohánymagot, és talán lehetne ezt a dátumot, az 1542 után, az 1542-es első szivargyár építése után az egyik legjelentősebb 1592-nek a New World szigetek, vagy a New World-nek a megjelenésére mondani. Nyilván ez nem New World, nyilván ez nem egy New World szivar készítés, meg hát előtte is már Észak-Amerikába mentek, Floridába, de én talán ezt mondanám az első nagyobb ugrásnak azt, hogy kizárólag nem Kubába, és ott közvetlen Kuba mellett Floridában történt a szivaroknak a gyártása, illetve pontosabban a szivaroknak a készítése, hanem már egy kicsit a Fülöp-szigetekre is elugrottunk. Aztán egy nagyobb ugrás következik, ez az 1756 és 63 közötti 7 éves háború, ami jellemző volt, ami nagyon meghatározta Amerikát, illetve a szivarkészítést. Itt Izrael Putnam Havannából hozott szivarokat Észak-Amerikába, és robbanásszerűen elkezdett nőni a szivarozás már ekkor ebbe az időbe. A kubai dohánymagok azok rettentően jók voltak, ugyanúgy, ahogy az előző adásban is elmondtuk, hogy a habanos magok azokat nagyon sokan szeretik, adott esetben a Krisztófék is nagyon szerették, vagy Krisztófék is nagyon szeretik. Ugyanebben az évben mindenki rájött, hogy a habanos magok azok a legjobbak, és ezeket a dohánymagokat New England, Hartfordban is elkezdték termelni, és innentől kezdve sodorni is a szivarokat. 1730-ra teszik a szivarnak a szó eredetét, ugyanis a Webster's szótárban ekkorra rakják a szivar szónak a kialakulását, és innentől kezdve beszélünk a szigár szóról, vagyis a szivar szónak a kialakulásáról. Innentől kezdve beszélünk a mai szivar kialakításáról, azaz a 3 rétegnek a létrejöttéről, ez pedig természetesen egy töltő, egy kötő és egy borítólevélnek a létrejöttéről. Gyakorlatilag azonban ekkor még nagyon sokan 2 rétegben vagy csak szimplán sodort szivarokat szívtak, de 1730-ban történt már meg az, hogy általában a szivaroknak a robbanásszerű fejlődésével elkezdett a 3 réteg terjedni. 1818-ban spanyol király szabadkereskedelmet hozott létre Havannában, ami szintén a havannai szivaroknak, illetve a kubai szivaroknak egy rettentő nagy ugrást adott, és innentől kezdve mondjuk azt, hogy a Havanna lakossága az elkezdett robbanásszerűen nőni. Ez szintén egy olyan dolog, ami talán megalapozta azt, hogy egyre jobb és talán behozhatatlan előnyt szerezzen Havanna, illetve Kuba a szivarozás készítésébe. Majd létrejöttek folyamatosan a gyárak, ekkor innentől 1818-tól szinte bolond gomba módjára nőttek a gyárak. 1840 a Puncs, az egy német alapítású gyár volt, aztán 1845-ben a Partagás gyár jött létre, és most szívok. Nekünk fontos évben, 1848-ban azt meg kell keresnem, az El Rey del Mundo és a Sancho Panzának a gyára jött létre. Emilio Omstadt nevéhez fűződik, egy német iparosnak a nevéhez fűződik, majd 1865-ben a Hoyo del Monterrey, és 1869-ben Victor Martínez Ibor Kubából Key Westbe vitte a Príncipe de Gales gyártását. Ez azért volt fontos, mert a 10 éves háború volt ekkor, és úgy gondolta, hogy a 10 éves háború soha nem fog véget érni, majd a 10 éves háborúnak a második kötője a 3. évében úgy gondolta, hogy ezt nem szabad engednie, úgyhogy innentől kezdve Key Westbe költözött. Innentől mondhatjuk azt, hogy a Key Westi szivargyártás, ahogy az előbb már mondtam, az 1592-től, hogy így mondjam, mert hogy Key West igazából az tényleg Tampa, Key West, Florida környéke. Onnantól kezdve
elkezdett robbanásszerűen szintén egy második robbanásszerűen nőni, majd a szakma 60%-a, tehát a kubai szakma 60%-a ugyanezt tette a 10 éves háború alatt, ugyanis mindenki féltette a saját részét, és létrehoztak egy várost, ugyebár, hogy Vincent Martinez, Vincent Martinez Ibor, pontosabban ez volt a neve, és Kubából vitte ezt a gyárakat Kévezbe, és létrehoztak egy várost Ibor néven, és innentől kezdve talán ez volt a centralizációja, az észak-amerikai centralizációja a szivargyártásnak, és innentől kezdve gondoljuk azt, hogy az Ybor City-nek a létrejötte az innentől történik, tehát nagyjából a dátumot azt 1869-re tesszük. Majd ugyanebben az évben, 1869 végén, Ybort követve Ignacio Hoya felépítette a Flor de Sánchez és a Hoya szivargyárat, majd ezek után, ahogy az előbb is mondtam, rettentően sokan követték, és volt egy probléma, hogy ez ugyebár 1869-ben volt, és 1886 a következő, tehát konkrétan 17 év múlva pedig leégett Ybor. Itt egy perces néma csenddel álljunk szerintem mindenki elé. És ez probléma volt. Abban az időben egy tűzvész az szinte megállíthatatlan volt, főleg, hogyha elkapta már ténylegesen, volt szél is, és sajnos azt lehet mondani, hogy Ybornak a 90%-a elpusztult ebben a tűzvészben. Majd tehát nyilván 1886 után elkezdték újjáépíteni az egészet, és úgy gondolták, hogy ezt még nagyobb erővel kell tenniük, mert ezt nem véletlenül kapták ezt a helyet, nyilván elkezdték újra az egészet felépíteni, már volt egy megnövekedett kereskedelmük, elnézést, egy búvárkorty, már volt egy megnövekedett kereskedelmük, és ezt a megnövekedett kereskedelmet próbálták igazából az addigi káraikat, hogy így mondjam, mentesíteni, úgyhogy hogyan tudták mentesíteni, felemelték a termesztést még nagyobb második levelre, vagy harmadik levelre már akár mondhatjuk, vagy akár 10. levelre, és egészen odaig jutottak, hogy 1929-ben Ybor Cityben és Tampában több mint 500 millió szivart gyártottak évente. 500 millió. Nem elírás, ez pedig elalvás. Szóval nem elírás, 500 millió szál szivar, és körülbelül 150 szivargyár volt ekkor. Kell mellé mindenképp valaki, mert állandóan el fog aludni a szivarom. Próbálunk haladni, és próbálunk előre menni. És próbálom azt, hogy ne aludjon el a szivarom. Szóval, még egy kicsit azért, hogy visszalépjünk még ebbe az 1800-as években, mert annyira én azért ezt nem akartam volna befejezni. Nyilván, hogyha azt nézzük, az előző dátum, ez az 1929, azért hozzá tartozik az, hogy az első világháború vége volt. Az első világháború az szintén egy ilyen nagyobb tűz volt, vagy nagyobb benzines rongy volt a tűzre, hogy így mondjam, szintén egyre többen szívtak szivarokat, szintén egyre nagyobb, viszont mindenképpen kell tudni, hogy 1929-ben már kezdte szárnyait eregetni a cigaretta is, úgyhogy azért lehet, hogy ekkor volt a csúcsa, ekkor volt a legteteje, de innentől kezdve azért egy kicsit spoilerezek, elkezd lefele menni a szivargyártás, de még mindenképpen egy kicsit, mert hirtelen azért még eszembe jutott egy pár dolog. 1895 volt az, amikor G.C. Newman Clevelandi otthona hátsó udvarában létrehozta a saját szivargyáját, ez pedig a G.C. Newman CO volt, és akkoriban az Egyesült Államok területén körülbelül már ez az 1896, az 42 000 szivargyár volt, és Clevelandben körülbelül 300. És ezek nem elírt számok, ezek tényleges. 1896 már
Észak-Amerika teljes területén 42 000 szivargyár volt. Ahogy mondtam, csak Iborban több mint 150 szivargyár volt. Láttam erről kimutatásokat, szinte mondhatjuk azt, hogy olyan volt, mint a tőzsdének a kimutatása. Mondhatjuk, hogy olyan szintű all-time high volt abban az időben, hogy kb. 10 év múlva, azt hiszem 1905-ben már 80 000 szivargyár volt, tehát majdnem az 1895-ös csúcshoz képest már megduplázta magát az észak-amerikai szivargyárak száma, ami azt jelentette, azt megkeresem, mert direkt fölírtam nektek, hogy évszám szerint, hogy például 1883-ban New Yorkban szinte mindenki otthon a házban egy-egy család készített szivarokat, ami azt jelenti, hogy volt egy olyan konstrukció, hogy 127 apartmanház volt egybetéve, ahol 1962 darab család lakott, és az 1962 darab család az 7924 személyt számolt összesen, és ebből a 7924 személyből mindenki szivart gyártott. Számunkra ez a Kánaán. Ott kellett volna élnünk, mondjuk eladóként, vagy egy valami vezető egyéniségként. Biztos, hogy szerintem elpatkoltam volna 30 éves koromra. Na mindegy. Még vissza ugyebár 1883-ról beszéltünk. 1883 végén szivarsodrás betiltó állami törvény jött létre New Yorkban, ahogy az említettem előbb a New York miatt, ahol láthattátok, hogy csak New Yorkban egy 127 apartmanház volt az, ami gyakorlatilag csak a szivarsodrásból élt. És 1883 végén betiltották a kézzel való szivarsodrást, a szivarsodrást. Az építőipari munkásoknak olyan alacsony volt a bére, hogy mindenki elkezdett szivarsodrásból élni. A szivarsodrásból ugyebár nagyobb bérek jöttek létre, ezért betiltották törvénnyel, és 1884 márciusáig kellett várni, amíg az alkotmány ezt feloldotta. Tehát körülbelül egy ilyen 1883 októberében, hogyha jól emlékszem akkor, amikor olvastam, tehát egy fél évet kellett várni arra, hogy újra lehessen szivart sodorni, viszont akkor már meghatározták azt, hogy milyen fajta fizetést kaphatnak azok, illetve milyen fajta fizetést vehetnek be azok, akik ebben dolgoztak, és ezt jobban próbálták orientálni, de hát hogyan tudnák orientálni, hogyha addig is úgy működött, azután is úgy fog működni. Én szerintem ez egy tökéletes időszak volt ez a fél év, hogy az emberek még több pénzt vegyenek bele, ugyanúgy, ahogy az alkoholtilalom idején is mindenki az alkoholból gazdagodott meg, szerintem ebbe a fél éves interciklusban is mindenki a szivarsodrásból gazdagodott meg. De hát ez van. És ugyebár az előbb beszéltünk 1929-ről, arról az időszakról, amikor a szivar a legnagyobb, legerősebb volt, és erre hoztam is egy bögrét. Szóval visszatérve egy kicsit komolyabb részekre, 1920-ban jött létre az első szivarsodrógép. Halleluja! Mert a gyász ülheti meg a szívünket. Én máig se szeretem a géppel sodort szivarokat, de ez természetesen az én véleményem. Tehát 1920-ra tehető az első szivarsodrógépnek a megjelenése, azonban 1920-ra is tehető az első cigarettának a megjelenése. Elkezdett erősödni a cigaretta, nyilván egyre nagyobb reklámok voltak Amerikában, egyre nagyobb részt kezdett el követelni magának, míg az elején még a cigarettának a gyártása egyre jobban vitte föl a szivarnak a gyártását, és 1929-re tényleg egy maximalizációt értünk el a szivargyártásban, de utána hirtelen jött egy krach, ami egy olyan erős krach volt, amit talán az 1997-es évek végén, de ez már megint spoiler, 1999 környékén éltünk meg, amikor is túltermelés volt mindenből, rettentő olcsó volt a szivar, mert hogy az emberek elkezdték nem vásárolni a szivarokat, elkezdték a cigarettákat vásárolni, és
1925-re egészen eljutottunk odáig, még 1929 elé, hogy elkezdett a legnagyobb részt követelni magának a cigarettázás, és a legkedveltebb időtöltés az a cigarettázás, dohány időtöltés az a cigarettázás lett, tehát átvette a vezetést, míg a szivar is ekkor még tudott erősödni, azonban 1910-es, 20-as évek végétől már egy olyan stagnálás jött létre a szivargyártásban, ami egy állandó minimalizációt hozott létre. Floridán kívül egészen az egész országban, az egész Észak-Amerikában, USA-ban mindenki géppel készítette, és már nem a szivarokat készítették, hanem a cigarettákat készítették. Innentől kezdve létrejött Floridában a Clear Havanas város részben a kizárólag kézzel sodort szivaroknak a készítése, és sajnos láthatjuk, hogy igazából egy kis városrész ki tudta szolgálni azt a követelményt és azt az igényt, ami kellett az egész országnak. Ez a kézzel sodort szivaroknak a sajnos esése volt, hogy így mondjam, és a kézzel sodort szivaroknak a legnagyobb problémája volt, hogy egy ilyen kicsi terület ki tudta szolgálni az egész ország részét. Nyilván ezek az áraknak az esésével is járt, egészen odáig jutottak, hogy egy darab szivar az 10 centtől 50 centig volt, még a legdrágább és a legritkább szivarnak, vagy a legjobb szivarnak is az ára az maximum 50 cent volt, és hogyha jól tudom, akkor a Arturo Fuentének is volt egy darab szivarja. Azonban ugorjunk vissza kicsit Kubára, mert Kuba az végig virágzott, végig tudta azt létrehozni, hogy folyamatosan gyártották a szivarokat, hiszen nem csak Észak-Amerikába vittek szivarokat, hanem Spanyolországba, Portugáliába, Franciaországba, majd Franciaország után még az 1700-as évek végén elkezdett Belgium, Hollandia is felvirágozni a szivarkereskedésben, Anglia természetesen, és innentől kezdve szinte az egész európai régió elkezdett úszni. Magyaroknak is volt szivarkészítésük, Magyarországnak a legnagyobb szivarkészítési tendenciája, illetve a legnagyobb szivarkészítési elánja az 1848-ban volt, akkor több mint 150 fajta szivart lehetett kapni Magyarországon. Az más, tegyük hozzá, hogy mindegyik eléggé silány minőségű volt, de akkor volt a magyar szivarkészítésnek a fellegvára. És sugorjunk vissza a Kubába, mert 1957-ben Fidel Castro Sierra Mastrai nyilatkozatot adott ki, mi szerint Batista lemondását követelte. Kijelentette, hogy az egész ország területe a gerilláké lesz, ami létre is jött, mert az egész országban szinte gerilla háború volt 1958 végére. Majd 1959. január 1-én Fidel Castro bevonul Havannába, és elkezdte az egész országot államosítani, ami azt jelenti, hogy az államosítás az nem úgy történt meg, mint egy normális területen, adott esetben, vagy egy normális országban, hogy felvásárolnak, az állam felvásárol mindent, hanem az államosítás az egyetlen egy módon történt meg, adott esetben fegyverrel bevonultak, és mindenkit kiküldtek, és elmondták, hogy ez innentől kezdve nem így működik. A Partagas gyárba, amikor bementek, csak annyit mondtak, azért vagyunk itt, hogy átvegyük a gyárat, és a tulajdonos Ramon Cifuentes még egy tollat sem vihetett el. Tehát Ramon Cifuentes elmondása szerint ez úgy történt, hogy dolgoztak szimplán, bejelentették, hogy jöttek katonák, ők természetesen kinyitották az ajtókat, a katonák bevonultak, csőre töltöttek, mindenkire ráfogták a fegyvert, és azt mondták, hogy innentől kezdve kifele, most azonnal, bármilyen munkafolyamatban is vagytok, és a katonák hozták a saját munkásaikat, és a saját munkásaik innentől átventék, és Cifuentes volt az, aki azt mondta, hogy de a feleségemtől kapott tollér visszamennék, mire azt mondta a katona egy csőre töltött fegyverre, hogy meg lehet próbálni. Plata o plomo. Vagy ő lesz a gyorsabb, vagy a golyó. Úgyhogy nem egy baráti vonal volt az, amit képviselt az államosítás a kubai vonalban, és természetesen akkor az emberek nem tehettek mást, mint a New World szivaroknak a fellendülését, illetve kiépítését tűzték ki célul, ami azt jelentette, hogy mindenki felmarkolt maximum pár maréknyi dohánymagot, habanos dohánymagot, és elvitte a különböző országokba. Ezek a most is híres
most is híres országok, Dominika, Nicaragua és a többi, és ezek voltak azok az országok, amikben el is kezdték ezeket termeszteni. Államosították a Hoyo de Monterrey gyárát, ahol a puncs és a Hoyo márkák készültek, az Upmann gyárat, ahol a Monte Cristo és az Upmann készült, nyilván a Partagas Factoryt is. Egyedül egyetlen egy ember tarthatta meg a termőterületét, és nem pedig a gyárát, ez pedig Robajna volt. De ő is csak azért tudta megtartani, mert kormányközeli érdekek vezényelték őket. Majd jött a legnagyobb probléma, ami máig is él, ez pedig 1962-ben John Fitzgerald Kennedy aláírja Kubával való embargót. A szivargyártók innentől kezdve még nagyobb mennyiségben, vagy még nagyobb számban kezdtek el menekülni az országból. És mondhatjuk innen, hogy jött a felvirágzása a New World szivaroknak, jött a kiépítése a New World szivaroknak, ami nem ment annyira egyszerűen nyilván, hanem egy göröngyös út volt. Úgyhogy most per pillanat ennyi lenne az első rész. Ha bármi kérdésetek van, vagy bármit rosszul mondtam, vagy bármit rosszul olvastam, és rosszul mondtam vissza nektek, nyugodtan nyitott vagyok, és írjátok ide le. Minél több információt osztotok meg velem, annál okosabbak leszünk, annál jobban tudunk előre haladni, annál jobban informatívabb és informáltabb lesz az oldal, illetve az oldalon lévő olvasók. Ha tetszik a műsor, akkor azt megköszönöm, hogyha egy lájkkal, illetve egy követéssel viszonozzátok nekem. Illetve ne felejtjétek, hogyha az Instagramon vagy a Facebookon vagytok, arra a Hungarian Cigar Aficionados oldalt felkeresve tudtok-e minket követni. Én próbálom tovább gyártani nektek a tartalmakat, mindegyik oldalon próbálunk szépen előre haladni, megpróbálom ezt a hetenként egy műsort legyártani nektek, megvágni. Van egy másik sorozatom, és az pedig a YouTube-nak a Dani Building, DANY Dani Building oldalán van, az Edzésnaplók címmel, úgyhogy igen, elég sok vágás van ebbe az időbe, de gyakorlatilag azt mondom, hogy most értetek vagyunk, értetek csináljuk, vagy értetek csinálom ezeket, megpróbálunk majd minél több embert meginterjúvolni, minél több embert a műsorba behozni, hogy ti is megismerjétek, hogy kik azok, akik Magyarországon szivaroznak, kik foglalkoznak a szivarozással, és reméljük azt, hogy egyre jobban tud a kis helyszínünk, ahogy látjátok, még annyira nem volt nagy fejlődés, konkrétan ugyanaz történt, vagy ugyanúgy állunk per pillanat, ahogy a múlt héten is álltunk, szépen lassan haladunk előre, és tényleg nagyon nagy megtiszteltetés az, hogy megnéztek, illetve itt vagytok velem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ne feledjétek, egyetlen egy, csak füst és más semmi. Sziasztok!